Na, sziasztok! Ebben a videóban hát inkább a YouTube-ról szeretnék beszélni. Ugye nem jelentkeztem már 4-5 napja. Ennek leginkább az az oka, hogy nem igazán van értelmes játék, amit le tudok tölteni, már amit egyáltalán érdemes. Ugye itt nézegettem a gépigény.hu-nál, de hát ilyen 1-2 gigás játékok, de hát mind olyan gagyi, hogy egyszerűen kár letölteni. Amik meg ugye nagyobb játékok, ugye ami most jött ki ez a Homefront Revolution, az ugye már le van védve Denovóval, hogy még véletlenül se lehessen kipróbálni. Nem, rá kell rakni gyorsan. Nem mondom, jó kis izék, akciós, ahogy néztem, ilyen lövöldözős, hát ja. Ott rohadjon meg, én nem veszem meg, az biztos. Nem ér annyit az egész. Úgyhogy itt leginkább ezért nem nagyon jelentkezek játékkal, mert egyszerűen nem tudom, hogy mit kéne kipróbálnom egyszerűen, mi az, amit érdemes. Ha van egy-két tippetek, akkor írjátok le. Ami ilyen újabb játék, persze nem ilyen 1000 éves. Ugye a Rise of Tomb Raider-t tervezem majd megvenni valamikor, mikor majd úgy gondolják már végre, hogy csökken az ára. Ilyen 8-9 ezer forintra. Mert ugye már lehetett már 4 hónap több mint megjelent, de még mindig nem tudják lejjebb vinni az árat, még mindig 11 ezer forint. Ugye? Hát én meg addig biztosan fogom megvenni, amíg nem megy le 10 alá. Tehát velem ottan porosodhatna rajtuk. Én meg GK2 ára nem fogok itten utalgatni. Úgy basznak át, hogy akarnak, úgyhogy én csak a dobozos változat érdekel, azt megveszem majd. Ennyi. Jelenlegi játékaim, amikkel jelenleg játszik, ugye az Euro Truck Simulator 2. FIFA 15, jó, a FIFA 15 ezt 2 éve ugye megvettem, ugye eredeti játék. De én nekem bőven elég a 15, mert a 16 az már az az egy-két újítás, ami benne van, néztem, nem éri meg a 15 ezer forintot kidobni érte, úgyhogy nekem a 15 az untig elég. Life is Strange. Ez nagyon jó kalandjáték. Igaz, már 5-ször kivittem. Far Cry 4. Ezzel is ugye el vagyok, jó, nem játszottam ki, de úgy el lehet vele lenni. Ha jó, van hozzá a tréner, akkor azért könnyebb a játék egy kicsit. Ugye? Ugye ennek jött ki újabb része a Far Cry Primal. Csak hát ugye az is le van védve a Denovóval, még véletlenül se lehessen kipróbálni. Rögtön 13 ezer forint, ugye? Csak. Na és ez, ami engem rohadtul fölidegesített a múltkor, hogy a Far Cry Primal kijött március végén, és 1 hónap telt el, és már láttam a konzolvilágon, hogy egy hónap telt el, és már akciós árba volt. Tehát már levitték 9000 forintra a Far Cry Primalnak az árát. Hát mondom, milyen nincsen, és akkor mondom, a Tomb Raider az már kijött több mint 4 hónapja, és az még mindig 11 ezer forint. Hát ez nem igaz, mondom. Hogy működik ez? Ami 1 hónapja jött ki játék, az már akcióban van, 9000-ért, ami már kijött már lassan 5 hónapja, az még mindig 12 ezer forint. Hát ez, nem értem ezt a logikát. Ja, hát biztos a DX12 miatt ugye, meg gondolom jobb játék, azt akkor gondolom azért. Más nem tudok elképzelni. Ugye ott van a Need for Speed legújabb része, ugye azt is, hát legalább kipróbáltam volna a bétát, vagy valami, de hát semmit nem adtak ki, ugye vedd meg dobozosba, hát. Jó. Szaladok. Venni. És akkor jön a sok izé, ugye, sok megmondó jön, hogy izé, most már nem várhatjuk el, hogy ingyen izé, adják ki a játékokat. Hát nem. Most erre mondok egy példát, barátaim. Most egy hónapban kijön egy játék, legyen 13 ezer forint. Azt még úgy, ahogy megvesz az ember, oké. De amikor kijön egy hónapban mondjuk 5-6 játék, akkor azért nem mindegy ám, hogy ez mennyi pénz egy hónapban. 5 játék, akkor az már 50-60 ezer forint azért, az már, na. Mégsem 13 ezer forint. Úgyhogy ez nem megy ám olyan egyszerűen, és akkor jön a másik nagy kommentelők, hogy izé, külföldön nincs ám izé annyi var ez, de hogy nem. Hogy ne lenne. Csak a külföldi az könnyebben van, mint mi nálunk, ugye. A külföld az nem hezitál, hogy meg kéne venni a játékot, vagy nem kéne megvenni. Az, annak ugye van miből megvenni. Meg szerintetek ez a Skid Row Games, vagy mi ez az letöltő oldal, meg ez a TPB vagy mi, szerinted itt hány külföldi tört le játékot? Hát nem csak mi töltünk le, az biztos Isten. Tehát, mondjátok már nekem, hogy külföldön nincsen var ez, ugyanúgy van.
Úgyhogy ennyit erről, amíg most egyelőre várok, hogy mi lesz, hogy mi a játékot érdemes egyáltalán megvenni. Úgyhogy ennyit szerettem volna a YouTube-ról. Másik dolog, holnap jelenik meg az Nvidia-nak ez a új csúcskártyája, ez a GTX 1080. Úgy ezt mennyien várják, hogy ez milyen jó videokártya lesz. Nézegettem teszteket róla, ugye haver is küldött át, és akkor ilyen kőkemény 3%-ot vert a Titanic-re. Azt a mindenit mondom, az aztán akkora különbség az a 3%, hogy már érdemes megvenni komolyan. Most 8 GB VRAM van rajta. Hát jó, aki 4K-ba játszik, még megértem, hogy megveszi, de aki Full HD-ba játszik, annak szerintem nem fog kelleni még az a kártya. Hát az biztos, hogy nekem, ha lenne mondjuk, tegyük fel SLI-be 2 darab 980 Ti-om, én bőven el lennék vele. Még 1-2 évig. Így a szarnak cseréljem le nagyobbra. Most azért az 1-2 beállítás, én most az élesümítást nem tudom csutkára fölrakni, meg az árnyékot, akkor már szaladni kell venni nagyobb kártyát, mert sokan így gondolkoztak, tehát nem értem. Ja, amikor ugye, meg ugye ez a Radeon Pro Duo, sok volt már ugye írták alatta, hogy hogy száradjon rájuk, meg ilyen sok, meg olyan sok, meg ja. De hát az Nvidia az nem drága, nem. És akkor még a sok marha azt hitte, hogy majd 200 alatt megkapják majd az 1080-at, ja. Azt múltkor néztem, hogy 260 körül lesz, barátaim. Nagyon el vagytok tévedve. Hogy még 200 alatt lesz az ára majd, aha. Hát talán még az 1070-nek, talán még annyi alatt lesz meg az 1060-nak, de az 1080 alatt biztos, hogy nem lesz 200 alatt. És akkor még a Ti az majd mennyi lesz majd? 300 fölött? Majd aki jön 1080-ból. Tehát... annyira meg akarjátok venni, akkor az igen zsebben nyúlós lesz. Én nekem bőven elég az a kártya, ami van. Már lassan 1 éve használom, tökéletes eddig. Na mindegy, én ennyit szerettem volna ebbe a videóba. Majd ha lesz valami értelmes játék, akkor csinálok róla a gameplayt. De egyébként már nagyon nem is látom értelmét az egésznek. Főleg így, hogy már mindenre rárakják ezt a személy Denuvót, ugye. Úgyhogy ennyi a részemről. Sziasztok!